Bohóka, Dani, Hektor, Marcipán. Csak néhány szereplő Pálfalvi Nándor most megjelent Bohóka, Pajkos napsugár című mesekönyvéből. A 80 éves írónak eddig 47 kötete jelent meg, ebből 8 gyerekeknek szól. A legújabb mesekönyvet a Keszthelyi Gyerekkönyvtárban mutatták be. Bohóka egy napsugár volt. Ugyanúgy melegített, mint a többi, a sok milliárd és milliárd napsugár. Ennyi testvérrel száguldozott át az égen, hogy eléri a füvet, a fát, a gyerekeket, az állatokat, melegítsen, örömet okozzon. Bohóka szíve tele volt szeretettel, de mégis más volt, mint a többi, a sok milliárd fénysugár. Hogy miben is más ez a Bohóka, azt a Fejér György Városi Könyvtár gyermekkönyvtárában tudhatták meg a gyerekek Pálfalvi Nándor legújabb mesekönyvének bemutatóján. A Bohóka a Pajkos napsugár című kötetet és a már 10 éve Keszthelyen élő íróját, Kardos József tanár mutatta be a gyerekeknek. Vörös Sándor nyomdokain indult ő, mint a gyerekverseket író. Hát, hogy az ifjúsági regényeket kinek a hatására írta, azt nem tudom. Ezek egyéni hangúak, izgalmasak, kalandosak, gyerekkori élményeit alaposan kihasználja ezekben. A versek szép magyar nyelven íródtak, sokrétűek, olyanok, amelyekből a gyerek nem csak az irodalom szeretetét, hanem a magyar nyelv, az anyanyelv szeretetét is megtanulhatja, de hát azt hiszem a mesékre is ez vonatkozhat. Kitágítja a világot a gyerekek előtt, mert a gyerekek szemével nézi, ugye? Ő is visszahelyezkedik, mint Vörös Sándor mondta az egyik interjúban, hogy ő mindig gyerek maradt. Akarva, akaratlanul is ezek a hatások természetesen Pálfalvi Nándornál is érezhetők, és az ő művei olyanok, hogy rövidek, könnyen olvashatók, nem is muszáj végigolvasni őket egyszerre, szépen beosztjuk, mindig adnak meglepetéseket, váratlanságokat egyik oldalról a másikra, hogy átmegyünk. Pálfalvi Nándor 5-6 évesen kezdett el írni, először kis versikéket, majd 1958-ban írta első ifjúsági művét. A most megjelent könyv már több éve íródott meg. Bohóka személye egy kerti pihenő idején született meg, hogy hogyan, azt a gyerekekkel is megosztotta a keszthelyi író. Egy nagy fa alatt szoktam pihenni árnyékba, ugye mert tűz alatt nyáron. És ahogy ülök és olvasok, egyszer csak érzem, hogy mászik valami a fejemben, de úgy meleg. Hol ide, hol oda. Kapkodok, itt mi van, semmi. Tehát a lombok között átbújt ez a napsugár. Ha ide Bohóka vagy te itten, akkor meg volt a címe a dolognak. Ez bennem volt végig, hogy mire képes egy nap, egy olyan, amitől mi nem lehetünk soha függetlenek. És gondoltam, hogy írok olyan meséket a gyerekeknek, amivel megpróbálom közelebb hozni őket a természethez. Így született meg ez a mesekönyvem, a Bohóka, a Pajkos napsugár. A mesekönyv főszereplőjének, Bohókának feltett szándéka, hogy a napsugarait, a melegséget eljutassa mindenhova, amire nagy szükség van manapság. Az a legnagyobb szükség, ami a Földön van. Hogy az ember élni tudjon, hogy higgyen abba, hogy érdemes, mert reggel kisüt a nap, és fel tudunk ébredni. Mondjuk, hát mi magyarok vagyunk, ugye, és hát a mi országunkban mondjuk nem pontosan olyan az időjárás, mint délen vagy északon, de hát én ezt ismerem jól, és úgy gondolom, hogy a mérsékelt égöviek azok hasonlóképpen vannak. Nagyon-nagyon nagy szükség van a szeretetre és a melegségre. Ezt is példázza például ugye a napsugárnak ez a játéka. A könyvbemutatón Pálfalvi Nándor sok érdekességgel szolgált a gyerekeknek, akik érdeklődve fogadták Nándi bácsi könyvét és mondandóját. A bemutató végeztével a 80 éves író helyet foglalt a gyerekek közt, így még közvetlenebb kapcsolatba kerülhetett az író az olvasóival. Nagyon jó és nagyon kedves az író, és sok verse van, sokat írt, és ismerte Vörös Sándort is, nagyon híres, és nekem nagyon tetszik. Egy mesekönyvben nagyon fontosak az illusztrációk, a képek, hiszen a gyerekeket az fogja meg először.
A könyvet Pintér Ágnes illusztrálta, akivel különleges kapcsolata van az írónak, hiszen mindketten a nógrádi Nagyorosziból származnak. Én ennek a képeit szerettem volna a helyi rajztanárral, aki festőművész, elkészítetni. De akkor éppen benne volt egy olyan ilyen háborús, nem tudom milyen történetben, és nekem gyorsan kellett, és akkor mondta, hogy hát keressen meg Pintér Ágit, akinek a dédnagypapájával én pajtás voltam. Ő Budapesten lakott, felhívtam és mondta, hogy boldogan megcsinálj, mert ő imád rajzolni. Na és akkor ugye elküldtem a kéziratot, megnézte, és én el vagyok ragadtatva. Szóval ez a könyv maga a falu. Ez falun játszódik, és ő pontosan tudja, hogy a Róza néni eteti a csirkéket, ahogyan a gyík, a kövön, ahogyan a fecskék építik a kis fészküket, meg a udvar a kamrával, ahol annyi eszköz, meg minden van. Szerintem a mesekönyvek között most ez egyik a legszebbeknek a rajzban. Pálfalvi Nándor Bohóka a Pajkos napsugár című kötete kölcsönözhető a Fejérgyőgy városi könyvtár gyermekkönyvtárában is. Aki ezt a könyvet olvassa, ahhoz minden bizonnyal el fog jutni Bohóka és az ő melegsége, pajkossága.